Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket! Május 6-a csütörtök van, ezek a Győr Plusz Televízió legfrissebb hírei. Hivatalosan is letették a vízi élménypark alapkövét. A több mint 21 milliárd forintból megvalósuló komplex fejlesztés révén az ország egyik legszebb fürdője készül Győrben. Az árvízi védekezést gyakorolták a belvárosban, mobil kaput építettek a Győr-Szól szakemberei. A több mint egy méter magas alumínium falat alig fél óra alatt állították fel. Teltházas volt az ország első koncertje, amit Rákász Gergely orgona művész adott Győrben. Hálaként szólt a zene az orvosok, ápolók és mentők áldozatos munkájáért. Hivatalosan is letették a Győri Vízi Élménypark alapkövét, ami a Modern Városok program keretében több mint 21 milliárd forint kormányzati támogatásból valósul meg. Ahogy arról már beszámoltunk, a kivitelezés korábban elindult, a beruházás alapkövét azonban a járványhelyzet miatt csak most helyezték el. A Mosoni Duna és a Rába torkolatánál az ország egyik legkorszerűbb vízi élményparkja épül, többek között szifoncsúszdával, lagunamedencével, fedett uszodával, négy évszakos gyerekrészleggel és modern szaunaudvarral. Csütörtökön rendezték a Modern Városok program keretében megépülő Győri Vízi Élménypark alapkő letételét, amit eddig a járványhelyzet miatt nem tarthattak meg. A rendezvényen részt vett a miniszterelnökséget vezető miniszter, aki kiemelte, ha a komplexum elkészül, szinte országosan is egyedülálló lesz. Ünnepnap ez a mai nap Győr számára, de talán az egész térség számára is, hiszen ne felejtsük azt el, hogy ezzel a beruházással két éven belül egy olyan strandfürdő, élményfürdő park jön létre, aminek a térségben nincs párja, és az országban is nagyon kevés párja van. Dr. Dézsi Csaba András kitért arra a gátszerkezetre, ami az árvíztől hivatott megvédeni a több mint 21 milliárd forintos beruházást. Ez a beruházás, ez a példája annak, hogy hogyan lehet felelősen felépíteni valamit, amikor nem csak azt tervezik meg, hogy milyen legyen külsőleg, statikailag, hanem azokat a védelmi rendszereket is megépítik, amik nyilvánvalóan kritikát kaphatnak, de mindenképpen a felelős beruházásnak a részei legyenek, és ez jelenleg a gát. Győr polgármestere hozzátette, nagyon fontos, hogy a győriek magukénak érezzék és szeressék majd ezt a fürdőt. Részt vett az eseményen a körzet országgyűlési képviselője is. Simon Robert Balázs kiemelte az élménypark fejlesztésért folytatott lobby tevékenységét. Amikor miniszterelnök úrral tavaly évelején személyesen találkoztam, kérdezte, hogy melyek lennének azok a legfontosabb beruházások a választó kerületemben, amit mindenképpen támogatnék és szeretném, ha megvalósulna, és elsők között említettem a vízi élményparkot, és hát itt lehetünk az átadásán. Külön köszönöm én is miniszterelnök úrnak és Gulyás miniszter úrnak is, hiszen több alkalommal egyeztettünk ebben a kérdésben, és örömmel állok itt, hiszen a munkálatok januárban elkezdődhettek, hiszen a kormány a forrást biztosítja a beruházáshoz. Kara Ákos Győr másik országgyűlési képviselője megemlítette a városban zajló nagyszabású fejlesztéseket, és kérte a kormány további segítségét a jövőbeli tervek megvalósításához. A városban több kisebb és nagyobb fejlesztés is folyik. A nagyobb fejlesztések között kiemelkedik a mostani vízi élmény park fürdő beruházása, illetve a Győr Pápát összekötő új kétszer-kétsávos útnak a megépítése. De vannak még terveink, amihez tisztelettel szeretnénk kérni a kormány további támogatását, hiszen megszülettek azok a tervek, ami az úgynevezett új győri belső elkerülő, illetve a 82-es útnak az új győri bevezető szakaszának megépítéséhez szükségesek. Kara Ákos hozzáfűzte, az adivárosi parkolólemezzel szeretnék növelni az ott élők életszínvonalát, amihez ugyancsak kormányzati támogatásra lesz szükség. Az elmúlt évtizedekben sokat fejlődött a fürdőnek is otthont adó sziget, valamint a Szelesz Szabolcs önkormányzati képviselőhöz tartozó Pinnyéd és Újváros városrészek is. Büszkék lehetünk arra, hogy azt az utat, amit közösen jártunk be, amin közösen értünk végig, hogy az elmúlt évtizedben nagyon-nagyon sokat lépett előre mindhárom település rész. Hiszen ha mögén pillantunk, nem rég 10 éve, mintegy 10 éve adtuk át a Jedlik hidat, azóta számtalan út, közterület, park, épület, intézmény, játszótér újult meg, született újjá, vagy éppen épült meg.
A beszédeket követően a miniszter, a polgármester, az országgyűlési képviselők és a körzet képviselője különböző emlékeket helyeztek el az időkapszulában, melyet ezt követően a kivitelezőkkel és a Rábok Velle igazgatójával együtt helyeztek el a fürdő területén. A Győri Vízi Élménypark munkálatai javában zajlanak, és két év múlva, 2023 nyarán már a győriek is birtokba vehetik. Az árvízi védekezést gyakorolták csütörtök reggel a belvárosban. A Győr-Szol szakemberei egy mobil kaput építettek be a Móricz Zsigmond alsó rakpart Újkapu utca kereszteződésénél. Bár komolyabb árhullám csak 6-7 évente veszélyezteti a várost, a szolgáltató évente árvízvédelmi gyakorlatot tart, hogy felkészülten várják az esetleges havária helyzetet. A mindössze fél óráig tartó összeszedett szakmai gyakorlatot a polgármester is megnézte, aki tapasztalatairól úgy nyilatkozott, Győr biztonságban van a mindenkori árvizekkel szemben. A korrózió álló alumínium ötvözet gátgerendákat rakják a helyükre a Győr-Szol szakemberei. Kis teherautóval érkeztek a helyszínre a mobil árvízvédelmi kapu darabjai, ezeket folyamatosan építették be a szolgáltató munkatársai. Közben a forgalmat félpályán lezárták, hogy ne okozzon fennakadást az árvízvédelmi gyakorlat. A bemutatót a polgármester is megnézte, aki szerint Győr biztonságban van a mindenkori árvizektől, a területért felelős szakemberek pedig rutinosan építették fel a mobil gátat. 7-8 évente egyszer kapunk egy jelentős árvizet, ami most már azért úgy aktuális az előzőhöz képest, és éppen ezért is nagyon fontos az, hogy akik ebben részt vesznek, és a gát állítás az olyan 7 méter vízállás környékén esedékes, és 9 méterig ez garantálja azt, hogy nem árasztja el Győrt a víz, úgyhogy úgy látom, hogy itt a megfelelő rutin már megvan, és nyilván, ahogy fiatalabbak kerülnek a csapatba, úgy meg aztán pláne, hiszen a legón felnőtt generáció azért ilyeneket már könnyedén összeállítja. Nagyon egyszerű az egész szerkezet, egy gumival szegélyezett fém rendszerről van szó, ami legószerűen össze kell állítani, és ez ellenáll a jelentős víznyomásának is, hiszen korábban, amikor ezt építették, ezt a gátat kiépítették, azokat az alépítményeket, amiben egyszerűen csak bele kell illeszteni a különböző elemeket, és így ez stabil. Győr városát átlagosan 6-7 évente fenyegeti komolyabb árhullám, ennek ellenére gyakorolni folyamatosan kell a védekezést. A mobil gátat akkor kell úgymond üzembe helyezni, ha a Mosoni-Duna vízállása eléri a 700 cm-t, mondta híradónknak a szakember. Dr. Dézsi Csaba András polgármester úr kérésére árvízvédelmi gyakorlat volt Győrben. A munkatársak a Móricz Zsigmond rakparton egy mobil árvízvédelmi gátat építettek össze. Ez a terület egy közforgalom alatt álló, egyébként nagyon forgalmas út. Ide nem lehetett állandó, stabil gátat építeni, és a szakemberek egy mobil gáttal váltották ki, amelyet a mai napon összeépítettek a munkatársak, kimondottan gyakorlat és gyakorlás céljából. Egy több mint 13 méter hosszú mobilgát, 110 cm magas, mint egy 50 elemből áll összesen ez a mobilgát. A kötelező gyakorlatot alig fél óra alatt teljesítették a szakemberek, a látottakkal pedig a polgármester is elégedett volt. Az előrejelzések szerint egyébként árhullám a következő hetekben biztosan nem fenyegeti a folyók városát, de ha mégis, jó kezekben van az árvízi védekezés. Az angol nyelvvel folytatódott csütörtökön az idei érettségi, pénteken pedig német nyelvből vizsgázhatnak majd a diákok. Csak úgy, mint tavaly, idén is nagy volt a várakozás az érettségivel kapcsolatban, de eddig nagyon nyugodtan zajlottak a vizsgák. Országosan is kevés a hiányzó, és a Révai gimnáziumban minden egyes tantárgyból minden egyes tanuló el tudott jönni a megmérettetésre. Ezt mondta a Győr Plusznak Horváth Péter, a nagymúltú gimnázium igazgatója. Hétfőn magyarból, kedden matematikából, szerdán történelemből, csütörtökön pedig angolból érettségizhettek a diákok. Nagyon sokan tesznek előrehozott érettségit, és van 5 teremben, tehát körülbelül egy ilyen 45-50 diák, aki emelt szintű érettségit ír, tehát sokféle feladat van, de szerencsére itt is megjelent mindenki, akinek itt kellett lenni. Remélem, hogy jól tudnak dolgozni, semmi váratlan nem történik. Magnókkal sem lesz semmi probléma, tehát a hanganyagot is le tudjuk játszani. És hát az időjárás is kedvező, nincs túlságosan meleg, a gyerekek tudnak koncentrálni a feladataikra.
Csak úgy, mint tavaly, ebben az évben is mindenki izgatottan várta az idei érettségét. Minden várakozáshoz képest nagyon nyugodtan indultak az érettségik. Országosan is elég kevés hiányzó van. Én szerencsére azt tudom mondani, hogy a Révai Gimnáziumban eddig minden egyes tantárgyból minden egyes érettségiző el tudott jönni. Szerintem vigyáztak magukra a diákok is, és a családok is, hogy semmiféle kockázatot nem vállalva ezt a feladatot el tudják végezni. A feladatsorokat tekintve én azt gondolom, hogy megoldhatóak voltak. A magyar nyelv és irodalomból úgy jöttek ki a gyerekek, hogy látszott, hogy sikeresen dolgoztak. A matematikából nyilván mindig lehetnek problémák, de aki jó volt matematikából, magabiztosan tudott számolni, értette a szövegeket eddig is, neki szerintem nagyon jól kellett, hogy sikerüljön, és biztos vagyok abban, hogy azok is, akik gyengébbek voltak, akik a tantárgyat hát úgymond nem különösebben szerették, és bizonytalanabbak voltak az egyes témakörökben is, szerintem ők is az elégséges, azt biztos, hogy el tudták érni. Történelemmel kapcsolatban úgy látták a kollégáink, hogy inkább a régebbi korszakokkal, tehát inkább a 20. századot kevésbé érintve tették fel a kérdéseket. A tovább tanuló diákok számára a jövő hét talán még fontosabb lesz. Fizikából, kémiából és biológiából vizsgázhatnak. Jövő héten valóban elsősorban a természettudományos tantárgyak lesznek, amiből sok diák fog érettségizni, de legtöbbjük már emelt szinten, hiszen inkább azok választják a biológia, kémia, fizika tantárgyat, akiknek a tovább tanulásához ez szükséges, vagy esetleg olyan szakképzésben, olyan iskolába jártak, ahol ezek a tantárgyak kiemelten fontosak lettek, és célszerű volt ezt választani 5. tantárgyként. Nagyon fontos valóban mindegyiknek az emelt szintű érettségi, hiszen sokaknak mordul el a sorsa, hogy felveszik-e arra a képzési formára, arra az egyetemre, amiben szerettek volna jelentkezni, amire készültek, amiben benne van 4 évnyi munkájuk, úgyhogy nagyon sok sikert kívánunk a jövő hétre is a diákoknak. Pénteken a német nyelven folytatódik az érettségi. Győrben volt a nyitás utáni első koncert az országban. Rákász Gergely orgonaművész a szabályok betartásával, de teltházas koncertet adott a Széchenyi téri Bencés templomban szerda este. 120-an vehettek részt a koncerten, akiknek többsége egészségügyi dolgozó volt. A művész úgy fogalmazott, ez egy hálakoncert volt, hiszen az ápolók, az orvosok és a mentősök harcoltak a legkeményebben a koronavírus elleni küzdelemben. Az előadáson csak a védettségi igazolvánnyal rendelkezők vehettek részt, a jegyek percek alatt elfogytak. Lágy dallamok az orgonán Rákász Gergely lázasan készült esti koncertjére. Ekkor még nem volt hallgatóság a győri Bencés templomban, a művész mégis teljes átéléssel játszott, ő tartotta ugyanis a nyitás utáni első koncertet az országban. Tele vagyok izgalommal, de hát ez jófajta izgalom, amikor az ember végre, hát be voltunk zárva fél évig, egy csomó energia nem tudott kijönni, és most végre kijöhet. Végre a szemébe tudok nézni a közönségnek, és nem pedig csak valahogy a kamerán keresztül azt sejtem, hogy ott ülnek a nézők. Úgyhogy szerintem mindannyiunknak nagy szüksége van már erre, hogy mi művészek tegyük a dolgunkat, lehozzunk valamit onnan föntről, talán ezt jó helyen mondom itt a győri Bencés templomban, és aztán utána adjuk azt a közönségnek, hogy vissza is kapjuk egyébként a taps formájában. Úgyhogy nagyon várom ezt az estét. Szombaton hirdették meg az eseményt, mivel ez egy jótékony hálakoncert is volt, melyet a művész az egészségügyi dolgozóknak ajánlott, itt csak néhány egyet hirdettek meg, amik nagyon hamar elkeltek. Jó sok embert hívtam egyébként a kórházból, tehát az elsősorban egy hálakoncert kórháznak, mentőknek, akik a hátukat tartották ebben az elmúlt egy évben. Így azon morfondíroztam, amikor így elfogyott az életkedvem menet közben, hogy azért ha én ilyen helyzetben vagyok, milyen helyzetben lehetnek ők, és akkor kihúztam magam, mentem tovább, mondtam, hogy nem, hát itt azért nem lehet rosszul érezni magunkat, amikor valaki meg reggeltől estig teszi a dolgát, és értünk harcol. Úgyhogy ez egy ajándék elsősorban nekik, de megnyitottuk a nagy közönség számára is. A padokban, ahogy a felvételeken is látszik, biztonságos távolságra ültek egymástól az emberek. A koncertre a város első embere, dr. Dézsi Csaba András is kilátogatott. Rákász Gergely szerint fontos a közösségi élmény, de még fontosabb, hogy a szórakozni vágyó emberek biztonságban érezhessék magukat az eseményeken. Erre pedig itt is különösen nagy hangsúlyt fordítottak.
Minden szabályt betartunk, tehát kell hozni az oltási kártyát. Ezen egyébként elvérzünk sok tekintetben, mert nagyon sokkal többen jöttek volna, valószínűleg egy második koncert is megtelt volna, hogyha nem kellene oltási kártya. De hát itt még a posta meg az adminisztrációval egy kis nehézség van, de ez meg elmúlik. Szóval most már tényleg látjuk az alagút végét. Egy-két hét, és remélhetőleg mindenkinél ott az oltási kártya jöhetnek, és akkor működhetnek a hangversenyek. A koncerten Bach, Vivaldi, Sostakovics, Ravel és Strauss művei is felcsendültek, a közönség pedig csillogó tekintettel és hangos tapssal jutalmazta a régi új koncertélményt. A múlt héten híradónk elsőként számolt be arról, hogy Malasi Zsolt egy óriás festményt készít győrvárosi rangra emelésének 750. évfordulója alkalmából. Az elismert győri festőművész már túl is van az alkotás nehezebb részén. Most elmondása szerint az időigényes és aprólékos munka következik majd. A 7 méter hosszú és csak nem 2 méter magas kép várhatóan júniusra készül el. Ez a vizes bázisú festék ez azért nagyon jó, mert ez villámgyorsan szárad. Éppen egy újabb festéket kever Malasi Zsolt. A győri festőművész a múlt héten kezdett hozzá nagyszabású alkotásához, amivel elmondása szerint nagyon jó halad. Az elején egy nagyon nem látványos és sok munkával, sok fizikai munkával zajló folyamat van, és aztán van egy érdekes pillanat, amikor ez átbillen, és elkezd egy napról napra nagyon gyorsan fejlődési stádiumba kerülni. Hát most egy olyan állapotot élek meg pont, tehát itt a kép színdinamikája, a kontraszt dinamikája időszakában vagyok, a sötétebb színek, az árnyalatok kerültek fel most a képre. A festmény 7 méter hosszú és csak nem 2 méter magas, rajta pedig Győrváros jellegzetes történelmi korszakai jelennek meg. Ezt a munkát is lehet 8 órában csinálni. Megterhelő, mert ugye itt a kép méretéből fakadóan állandó járkálás, ugye ha egy színnel dolgozom, akkor próbálom azt a színt mindenhova oda tenni, ahová kell, aztán hajolni, magasra dolgozni, de 8 órában lehet, ha az ember nagyon akarja. Arra is vigyázni kell, hogy az ember ne vigye túlzásba a napi munkát, mert akkor már elviszi a hév, elviszi a lendület, és esetleg nem a legjobb lesz a nap végén az napi munkának az eredménye. Malasi Zsolt nem először fest ehhez hasonló nagyméretű képet, ezért már kellő rutinnal és tapasztalattal rendelkezik. Ettől függetlenül mindig kihívást jelent számára egy ilyen feladat. Ilyenkor úgy tűnik, mintha nagyon közel lenne már a kész állapothoz, viszont hát a finomságok azért még hátra vannak, és az a koronája a képnek, amikor tényleg az apró finom ecsetvonásokkal teszi fel az ember majd a végén a pontot, az íre. Az óriás festmény várhatóan júniusra készül el, és kerül majd végleges helyére a győri városházára. Közösségi kertet alakítottak ki a napokban Börcsön, ami az Én kis kertem nevet kapta. A kezdeményezés lényege, hogy a közterületen lévő konyhakertet bárki gondozhatja, és akár vihet haza is az elültetett fűszernövényekből, zöldségekből, gyümölcsökből. A kert egy játszótér mellett kapott helyet, remélve, hogy a legfiatalabb korosztály is kedvet kap majd a kertészkedéshez. A Győr melletti településen rendszeresek a hasonló közösségépítő civil kezdeményezések. Az Én kis kertem olvasható a táblán, a mögötte lévő területen pedig színesre festett traktorgumikban sorakoznak az egészségtől duzzadó fűszernövények és palánták. Börcsön egy 11 éves helyi kislány ötlete alapján alakítottak ki összefogásból egy közösségi kertet, melynek több célja is van. Igaz, hogy falun élünk, de én úgy gondolom, hogy egyre kevesebb az az ember, aki ilyenfajta tevékenységet folytat otthon, úgyhogy mindenképpen, meg a gyerekek is egyáltalán, hogy lássák, hogy egy répa hogy kerül a tányérjára, egy borsó,
úgyhogy itt szemmel tudják, figyelemmel tudják kísérni, hogy hogy fejlődnek a növények, tudják gondozni. Egyfajta közös felelősségvállalásra is szerettük volna sarkalni az embereket, aki erre jár, látja, hogy esetleg száraz, nincs megöntözve, gaz van benne, kihúzza. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó közösségépítő, és esetleg kicsit tovább gondolva olyan közösségek vagy kis csoportok is alakulhatnak, akik ezzel kapcsolatban egymásra találnak, és közös témát találnak ezáltal. A településen rendszeresek a hasonló kreatív közösségépítő kezdeményezések. A polgármester szerint ez a község egyik mozgató rúgója. Nagyon-nagyon fontosnak tartjuk, hisz ez élteti a civil világot, illetve ha valaki jól akarja valahol érezni magát egy kisebb közösségben, mondjuk egy falu közösségében, akkor óvatatlanul sok ilyen apróság kell, ami a jó közérzetet szolgálja. Hát, hogy kik találják ki és hogyan jönnek, hál' Istennek nagyon sok jól működő civil szervezetünk van, és a civil szervezetben aktív tagok, akik közül sokan felvállalják azt, hogy együtt gondolkodnak, megteremtenek szép és jó és hasznos dolgokat, és azt gondolom, hogy ez a falunknak egyik értéke, hogy sokan vannak ilyenek, akik tenni akarnak. A polgármesternek nincs más dolga, mint mögé állni a jó gondolatoknak, aztán támogatni a megvalósításokat. Egy helyi mezőgazdasági cég adta a traktorgumikat, a helyi tájház vezetője készítette el a táblát, két bőrcsi édesanyja pedig palántákat adott. Elmondható tehát, hogy igazi összefogás eredménye a kert, amit bárki gondozhat, és amiből később bárki csemegészhet. Próbáltuk úgy ültetni, hogy olyan legyen, mivel itt van egy ivókutunk, mondjuk egy borsó, egy koktélparadicsom, egy paprika, hogy tényleg itt leszedik, megmossák, és akkor a gyerekek meg tudják enni. De esetleg, hogyha valakinek otthon szüksége van bazsalikomra, vagy rozmaringra, nincs nyitva a bolt, leszalad ide, hazaviszi, és akkor megfőzi vele az ebédet. A polgármester szerint a Győr melletti településnek többek között az ilyen kezdeményezéseknek köszönhetően komoly vonzereje van. A 90-es évek közepén még 900-an éltek itt, most pedig már közel vannak az 1400-hoz. Ez a 10 kilométer úgy néz ki, hogy egy nagyon ideális távolság ahhoz, hogy Győrből egy bizonyos kör, és nem csak Győrből, mert az ország másik feléből is itt találja meg a lakhatását. Talán az a táji környezet, vagy az a civil környezet, ami itt utolérhetés, ha egy picit körülnéz valaki, akkor egy-két kirándulás után ezzel szembesülhet, meg az ilyen apróságokat, hogyha nézze, tovább gondolja, akkor be tudja azonosítani, hogy itt valami olyasmi zajlik, ami nem biztos, hogy mindenhol. A településen remélik, nagy sikert arat majd a kert, melyet a későbbiekben bővítenének, sőt akár egy nagyobbat is kialakítanának. Kedves nézőink, ezek voltak a nap legfontosabb hírei. Friss információkkal legközelebb pénteken este 7 órakor várjuk Önöket itt a Győr Pluszon.